Az iskola egészségügyi szolgálat egyik legfontosabb feladata, hogy biztosítsák a védőoltásokat a diákoknak. Az életkorhoz kötött kötelező oltásokat 11 éves kortól az oktatási intézményekben adják be. Zalaegerszegen több kampányoltás is indult a napokban. A Mindszenty iskolában van kolléganőnk Gyuk Alexandra. Milyen oltásokat adnak be a gyerekeknek, és miért fontosak ezek? Köszöntöm a kedves nézőket, így bizony itt vagyunk az Zalaegerszegi Mindszenty iskolában, és a mai napon a hepatitis B elleni oltást kapják meg a hetedikesek. Itt egyébként több mint 60 gyermek kapja meg a mai napon az oltást. Múlt héten már elkezdődtek Zalaegerszeg iskoláiban, a részletekről pedig Ladányi Ibolya, a vezetőt kérdezem. Jó napot kívánok! Miért is fontosak ezek az oltások a gyermekek számára? Jó napot kívánok! Először is inkább azt mondanám el, hogy Zalaegerszeg városon belül 19 nevelési oktatási intézmény működik, és minden intézményben jelen van az ifjúság egészségügyi szolgálat. Az iskolaorvos és az iskola védőnő teszi ki a szolgálatunkat, és a legfontosabb feladatuk a védőoltások beadása. Mind az életkorhoz kötött védőoltások, és mind a szabadon választott védőoltások beadása. Mint ahogy ön is említette, most jelenleg a 7. évfolyamosoknak a hepatitis B elleni megelőzéseként szolgáló engedélyes B oltást adják be. Ebben az iskolában 2 osztály van. Viszont mindenképpen egy nagyon fontos szervezési feladat előzi meg az oltások beadását. Itt szoros együttműködés van az iskolával, és nyilván az orvos és a védőnőnek a harmonikus együttműködése jellemzi ezeket az oltásokat. Nagyon fontos, hiszen nagyon sok világjárvány volt, és van is még az életünkben. Talán már az 1800-as évektől számolhatjuk a védőoltások, az életkorhoz kötött védőoltások jelentőségét és a kialakítását. Azóta Magyarországon szerencsés helyzetben vagyunk, és ez végigkíséri az életünket, hiszen ezen megelőzzük a járványok kialakulását, illetve a betegségek lefolyását jelentősen lecsökkentik. Ugye ma egy kötelező oltás zajlik, ahogy már elhangzott, de van szabadon választott is. Ez mi is pontosan, és ezt kik kérhetik, és kiknek adják be a következő hónapban? Ugyancsak a 7. évfolyamosoknál a humán papilloma vírus elleni védőoltást kérhetik. Ez a lányoknál 2014-15-ös tanévtől már kérhető, viszont a fiúk tekintetében már a 2010-es és 11-es tanévtől kérhették. Ez önkéntes oltás a mai napig, viszont térítésmentesen tudják ezt biztosítani. Ezt is már az intézményekben szervezzük meg kampányoltások keretében. Erről a védőnő minden szülőt írásban tájékoztat, a szülők döntenek erről, és ezután a következő hónapban, jelen esetben 2022. októberében kerül sor az első részlet beadására, és a második részlet majd 2023. áprilisában kerül beadásra. Hogyha már itt a humán papilloma vírusnál tartunk, és az oltásnál, ez miért is, van erre statisztika, hogy mennyire népszerű, úgymond, mennyien kérik, most nem csak egy-egy iskolában, hanem úgy átlagban? Pontos számot nem tudok mondani, de százalékban meg tudjuk határozni. Meglepő módon nagyon nagy százalékban kérték a fiúk is, ahogy ez elindult a lehetőség, több mint 80%-os érdeklődést mutattak, a lányoknál talán még több. Ladányi Ibolyának nagyon szépen köszönöm, kedves nézőink, ahogy láthatják, folyamatosan zajlik itt Zalaegerszegen az oltás, a kötelező oltások. Ezen a héten a hepatitis B elleni oltást kapják meg a fiatalok, jövő hónapban pedig elindul a HPV kampányoltás is. Gyuk Alexandra, nagyon szépen köszönjük.